A Dombóvári Zöldliget óvoda nagycsoportosai októbertől hetente egy alkalommal olyan foglalkozáson vettek részt, amelynek keretében megismerkedtek a közlekedési szabályokkal, a közlekedés befolyásoló táblákkal. Az intézmény saját ötleteként már hosszú évek óta jelen van az OVI életében ez az alapképzés a legkisebbeknek, mondta el a vezető. Ennek a foglalkozásnak a neve a Zöld Keréken, a Zöldligetben program, ez egy saját intézmény innováció, úgyhogy bátran mondhatom, hogy az országban ilyen jellegű gyalogos és kerékpáros közlekedésre felkészítő, hát konkrétan tanfolyam nem létezik. Ennek a végén egy elméleti, illetve egy közúti vizsgával zárul, amikor a gyerekek egy kijelölt feladatok mentén, illetve rendőrség által biztosított útvonalon tesznek bizonyságot az eddig tanultakról, és ennek a végén OVI jogosítványt kapnak. Örökös Zöld óvoda révén sokat gondolkodtunk, hogy mi lenne az a terület, amely igazándiból nincs még lefedve. És mégis azért a környezetvédelemmel foglalkozik, de azért kicsit más szemszögből, mint ugye általában ez a madarak, vagy állatok, vagy a természet összességének a védelme, és így az emisszió csökkentés miatt gondoltunk arra, hogy ezt a területet szeretnénk mi lefedni, és egy ilyen hiánypótló oktatási programot dolgozott ki az óvodánknak a két pedagógusa. Ez már a többedik OVI jogsi vizsgánk, igaz a pandémia miatt ugye volt egy kis kihagyásunk, de a szülők részéről nagyon-nagyon pozitív a visszajelzés. Hát többen mondják már, hogy a gyerkőcök figyelmeztetik őket egy-egy közlekedési szabály betartására, illetve azért a közlekedési táblákat is sorolják végig a gyerekülésen, úgyhogy nagyon-nagyon várják, és örömmel veszik, hogy a gyerekek ezen a foglalkozáson ingyenesen ugye az óvodai nevelés keretében részt vehetnek. A hónapok alatt lépésről lépésre szedték össze azt a tudást a nagycsoportosok, melynek köszönhetően valószínűleg sokkal körültekintőbben kerekeznek majd az utakon. 28 foglalkozás volt a nevelési év során, hetente egy foglalkozáson vettek részt. Itt mindig valamilyen új elméleti tudást szereztek a gyerekek, illetve az előző foglalkozások anyagát ismételtük át, és mindig valamilyen játékos vagy kézműves foglalkozással zártuk. Az első szekcióban érzékenyítő foglalkozásokat tartottunk, ahol a gyerekek azokat a készségeket, képességeket gyakorolták, fejlesztették, ami a biztonságos közúti közlekedéshez szükségesek. A csillogó szemű gyerekek már izgatottan várták a napot, hogy számot adhassanak arról a tudásról, amelyet szép lassan elsajátítottak. A táblákról tanultunk. Az elsőbségadás kötelezőt, táblát, meg a behajtani tilos. Csiptettünk föl papírokat, csipetre egy kötélre, ami igaz az zöldre, ami nem igaz pirosra. Miután az óvoda udvarán bebizonyították, hogy felismerik a táblákat, tisztában vannak vele, hogy hol kell megállni, hogy milyen módon kelhetnek át az úttesten, eljött a pillanat, hogy két kerékre pattanjanak és teljesítsék azt a távot, amelynek a végén az OVI jogsit kézbe kapják. A szülők kifejezetten örülnek az intézményi kezdeményezésnek. Én roppant örülök ennek a kezdeményezésnek, a mi időnkben nem voltak még ilyen jellegű megmozdulások. Amúgy is egy nagyon kreatív óvodába járunk, elmondhatom, és múlt héten egy kicsit izgalomba voltunk, mert a kislányom beteg volt, hogy most akkor ez a vizsga meg lesz, nem lesz, de ez ékes bizonyítéka volt, hogy október óta nagyon jó föl voltak készítve, hogy egy másfél hetes fejmennyi tüdőgyulladás után is teljesen jól tudta abszolválni ezt a kis vizsgácskát. És szerintem nagyon találó, hogy itt a városban egyet így még kerekezünk is. Volt, amikor mesélt róla sokat, volt, amikor nem annyira hozta elő a témát, de itt a vége fele már tudta, hogy vizsga lesz, és ettől a betegségből fel kell épülnünk, és oda kell érnünk az OVI-ba, és vissza is tértünk, úgyhogy kicsit mondom, én jobban izgultam, mint ő, úgyhogy a kis vetékedő is, ami most itt a délutánban párosult hozzá, szerintem nagyon rendben volt. Mikor az autóban reggelente jövünk befele, akkor így mondogatta a táblákat, furcsálottam is, hogy ez már teljesen rendben van. Elég ügyesen fel vannak készítve, és visszacsatolva az első kérdésre, nagyon pozitív ez, hogy már ilyen óvodáskorban ilyen ismertekkel tudnak találkozni, és tényleg az életben ez hasznos is, úgyhogy csak üdvözölni tudjuk az ilyen jellegű kezdeményezéseket. Az ünnepélyes OVI jogsi átadásra a kijelölt táv megtétele után került sor, amelyet hatalmas büszkeséggel vettek át a kislurkok, akik az elmúlt hónapok munkájának köszönhetően mára sok mindent megtanultak a biztonságos közlekedés érdekében.